ők harmadik osztályon már. Hát hogyan mondjam, nagyon kedves, jó gyerekek voltak ők itt 4 évig, azt kell mondanom. Miért a bencés? Ez a bencés szellemiség, ezt nem értettem nagyon sokáig. Hát leírhatatlan teljesen. Hát így eljárt bátyám is, elsősorban ezért. Másodrészt az a sok mese, úgymond, amit mesélt, hogy milyen jó volt, a közösség, igazából az összetartás, ez úgy vonzott engem. Hogy idejöttem, akkor nem szerettem ide járni, mert így egy kicsit elveszettnek éreztem magam. Se ismerősöm nem volt, se így. Tehát apu járt ide el mondjuk 20 éve. És aztán így 10-11-ben így összekovácsolódtunk, ha lehet azt mondani, aztán meg így kinyíltunk egy kicsit talán. Hát jó volt az osztályközösség, az órák is jól mentek, a tanárok is kedvesek voltak velünk. Jól éreztem magam itt. Ez a kollégiumi közösség, meg így önmagában ez a bencés közösség, ez szerintem egy pluszot ad így a többi iskolához képest, például az osztálykirándulásoknak, Vinyédi délutánoknak a hangulata, ez nagyon jó. Nagyon élveztem az évek során a focit az iskolai csapatban, megtanultunk küzdeni egymásért. A sok közös program, tényleg télen is elmentünk korcsolyázni, minden héten volt valami, vagy minden hónapban legalább egy. Hát jó hangulatú órák miatt szerettem ide járni. Én a kollégiumi közösséget szerettem ide járni. Hát a kollégiumi közösség miatt szerettem ide járni. Hát mindenféleképpen a kolesz életet szeretném kiemelni. Én meg hát ugye koleszban lakok, és ez egy külön élmény ott lenni. De hallod, gyere a jegyikterembe. Hát mert gyere ide. A legjobb programok azok az iskola által szervezett osztálykirándulások és lelki gyakorlatok voltak. Az osztálykirándulások is nagyon jó hangulatban szoktak telni, ugyanúgy, mint a lelki napok. Talán a legkedvesebb élményem a 4 év alatt a lelki gyakorlatok alatt volt. Szóval igazából szerettem oda járni, mert jó volt az osztályfőnökünk, és jó volt a társaság, és sokat nevettünk együtt. Hát, én nagyon sok mindent szerettem, az osztálykirándulásokat, a lelki gyakorlatokat. Zoli bácsi szülinapját Pinyéten, Zoli bácsit.
A bátyám is ide járt, és amikor 9-ben megtudta, hogy ki az osztályfőnököm, azt mondta, hogy mázlista vagy, mert a legjobb fejtanárt kaptad a suliban. Tavaly szeptemberben kerültem be az osztályba, így egyből láttam, hogy Zoli bácsi mennyire összetartja az osztályközösséget. Zoli bász nem mindig teljesen normálisan mondhatjuk ezt. Felnézünk rá, viszont sokszor mint egy barát. Jó hangulatban, vidámságban teltek a napjaink együtt, szerintem rengeteg közös programunk volt. Nem tudom, hogy volt a bármelyik osztálynak ennyi. A pozsonyi kirándulás volt a legszebb emlékem, mert ott lettem jobban a legjobb barátnőmmel. Legfőképpen a 9-es pozsonyi, egy tó mellett voltunk, ott volt a szállásunk, este sütögettünk, és hát jó volt a hangulat, jól éreztük magunkat. Az irci apátság volt talán szerintem a legjobb lelki gyakorlat, és hát igazából szerintem ott volt a legjobban együtt az osztály, és ott tudtuk sokkal közelebbről megismerni egymást. Meg a pinnyédiak is nagyon a szeretett élményeink közé tartoznak. Sok kedves élménye volt ebbe az iskolába, de mégis legjobban talán az osztálykirándulások tetszettek, és a lelki gyakorlatok. Azért tetszettek az osztálykirándulások, mert jól éreztük magunkat. Hát én a társaság miatt szerettem ide járni. Az IRCI osztálykiránduláson úgy éreztem, hogy akkor kovácsolódtunk jobban inkább össze a barátokkal. A közös osztálykirándulások miatt, a hangulat miatt. Sok maradandó élményt szereztünk, mindig volt valami program, amire mehettünk, és így könnyű volt összebarátkozni másokkal. Azok a pinnyédi osztályprogramok voltak. Azon belül meg a csónakázások, amikor így megkerültük a Szúnyog-szigetet, meg ilyesmi. Rengeteg embert sikerült megismernem, és a gyerekkori álmom vált valóra, hogy eljuthattam Kaliforniába. Az esztergomi osztálykirándulás volt, amikor felmentünk a porászatba, és nagyon jó volt a hangulat. A másik meg az egyik osztálykirándulás, amikor elmentünk oda a hegyekbe, és az nagyon szép is volt, meg előtte tök jó volt az este, meg tök jókat ettünk, úgyhogy az nagyon jó volt. Nekem a legjobb élményem az osztálykirándulásunk volt az utolsó. A legnagyobb élményem az idei osztálykirándulás volt, mert nagyon szép helyen kirándultunk. Meglátogattuk a Tördei pezsgőgyárat, és a Lomnici csúcsra túráztunk fel. Soha életemben nem bőgtem annyit a haverokkal, mint ott, és szerintem ott kovácsolódott össze igazán ez a közösség. És ott mindenki egy jó nagy csapat volt. Együtt volt mindenki, aki csak lehetett. Szerintem ez volt elég. Szól az ének búcsúzóra,
közösség, ami meghatározza az egész osztályunkat, bár nem alakítottam ki mindenkivel olyan kapcsolatot, de akivel kialakítottam, avval a szűk társasággal, az talán egy egész életre is elkísérhet. Barátokkal találkoztam, akikkel úgy gondolom, hogy a továbbiakban is szeretném tartani a kapcsolatot. Életem egyik legjobb döntése volt szerintem. Nagyon örültem neki, hogy sikerült ilyen közösséget találni, és itt tényleg mindenki jó fej. Hát nagyon jó volt ez a 4 év, számos barátra tettem szert, és a közeg nagyon tetszett, nagyon jól éreztem magam, és mindig szívesen gondolok vissza az elmúlt évekre. Sokat fogok visszagondolni az elmúlt évekre, és hiányozni fognak nagyon többiek. Tanárok és a diákok példája az életemben sok segítséget fog nyújtani. A legfontosabb számomra egy új életszemléletet ismerhettem meg itt a Bencés iskolában. Azért szerettem ebbe az iskolába járni, mert nagyon jó volt a közösség, és az iskola befejezése után is számíthatunk egymásra. Azért szerettem ide járni, mert megismertem egy olyan bencés közösséget, ami szerintem egyedülálló ebbe az országba, hogy az emberek nem egy napig ismerik egymást, nem egy hétig, nem egy hónapig vannak jóba, hanem egy életen keresztül. Itt olyan barátságok kötődnek, ami sehol máshol a világon, egy életre szóló barátságok. És az, hogy az iskolában, az osztályban vannak nehézségek, ez természetes. Minden osztályban, minden osztályközösségben vannak nehézségek. És ha kérdezik, hogy miért vannak ilyen nehézségek, mindig azt szoktam rá mondani, mert húsvét vasárnap sincsen nagypéntek nélkül.